Mégis valamiért, ahogy mondani szokták nálunk, ahogy mi látjuk itt a skandináv irodalmat. But as we see Scandinavian literature here, ami nyilván csak egy kis töredék, which is needless to say just a fragment of it. De ez is tulajdonképpen egy bűn esettel indul. But even this one kicks off with a crime, basically. Miért fontos ez a haláleset önnek? Why do you find this crime, this death important? Well, crime and death. Well, first of all, the crime is one thing. I do kick off with a classic mystery. Young girl disappears and is found murdered. Egy klasszikus rejtéllyel kezdődik, hogy egy fiatal lány eltűnik és meggyilkolják. And the questions in the reader will be, how was she murdered? Why was she murdered? What really happened? És az olvasóban azonnal felmerül, hogy hogyan ölték meg, miért. So this is the crime questions also, but instead of following the police investigation of the why and the how and the when, Ám a bűnügyi folyamatok nyomon követése helyett, hogy hogyan, miért, mikor. I try to take those questions and go away from the police investigation and go into all the characters that were close to this girl. Tehát próbálok eltávolodni tehát a rendőrségi nyomozástól, és inkább azokra a szereplőkre koncentrálni, akik ehhez a lányhoz voltak közel. Everybody knows something, everybody has a little bit of knowledge or fault or something to do with her death, even if they didn't cause it. Tehát mindenki tud valamit, mindenkinek van egy kis információ, még mindenki egy kicsit hibásnak érzi magát, még akkor is, ha nem az ő hibájuk, még ha nem is ők váltották ki. So it's not a crime novel in that it's a police investigation, but I like to play with many different literary genres. Crime, folk tale, folk songs, poetry, essays, comedy. Tehát, hogy ez nem egy krimi, mert szeretek különböző irodalmi műfajokkal játszani, tehát a népmesétől kezdve a népdalokon keresztül a komédián át. And of course the love story. És persze a szerelmi szál. Erre akartam kitérni, hogy rendkívül biztos kézzel van integrálva ez mind, ugyanúgy a regényben. That's what I wanted to comment, that these are integrated into one novel with a very firm manner. De a haláleset az mégiscsak érdekes, legalábbis nekem. But the death itself I find really fascinating still. The death. Yeah. The crime itself. The crime or death in general as a theme? Crime. A két haláleset. The two deaths in the novel, like that. The case. A rejtélyről, a klasszikus krimi számon nagyon hamar átmegy ez a halál egy másik, elnézést, fajta izgalomba, sokkal izgalmasabb dolgot kell megfejtenünk. So from this Hogy a klasszikus krimi rejtély. so, like from this classic detective event kick-off, and you see this crime and there's this dead body. From that we sort of shift to this sort of different excitement, so to speak. Mi az, amit ez a két kimondatlan halál, az egyik a lány, akit megtalálnak a babysitteré, a másik pedig a Shiri testvéré, akit gyerekkorában veszített el egy balesetben. These two deaths are the girl whose body is found, and the other one is Shiri's brother dying at a very early age. Mi lesz így a családdal? What happens to the family És az emberekkel? and the people? Számomra nagyon döbbenetes volt, hogy milyen magabiztosan, nem csak magabiztosan, hanem érzékenyen tud férfiból beleülni nőbe, gondolatban, érzésvilágban, és azon belül is különböző típusú emberek.
It was really amazing to see how smoothly you can just get into the head of a woman or a man, and even within like these different sexes, like different roles, and very confidently. Volt egy olyan, csak mondom, hogy volt például egy olyan leírás a Siri és a Jobb, tehát az író és a felesége étterem tulajdonosnak közötti olyan családi veszekedésbe, ami egy férfinak is már hogy a megértség szempontot tekintve is becsületére lett volna. So there's this fight between Shiri and Yon, husband and wife, and that debate, like even from a male point of view, like really is valid. So like it is really, seems to be really established. Thank you, coming from a man. Nagyon jól esik ez egy férfitől. Kérdésem az, hogy ezt valahogy mi kell ehhez? My question is like, what is needed to be able to achieve this? To write like a man? To move. Well, I think that's. Yeah. No, I think. To me, always the hardest to write about are women my own age. Számomra mindig is a legnehezebb a velem egyidős nőkről. In my second book, in my first book, there were no women my own age. Az első könyvemben nem voltak velem egykorú hölgyek. In my second book, there was a woman my age, and she died on the first page. A második könyvemben volt egy velem egyidős hölgy, de az And also the third and the fourth book, I avoid the subject. Here there is a woman who's approximately my age, but actually while writing it I was more interested in the man who's a writer. It's more fun. The grandmother who is the matriarch of the family and who's a drunk and who's a very angry woman, but also very sad. And the girl. Okay, I know I'm speaking too much. Well, yeah, so I'm trying to memorize it. Like yeah, but I think, yeah. And the girl, 13. You know, literature is all about transcendence. Sorry. Ebben a könyvben van egy velem egyidős szereplő, de engem jobban érdekel a férje, meg jobb is azt írni, és aztán ott van például a nagymama, aki egy sokkal idősebb, vagy ott van a fiatal lány, akiről inkább írok. Ami elsőre föltűnő ebben a családtörténetben, meg hierarchiában, hogy, és ezt most a családra vonatkozóan kérdezem, hogy tulajdonképpen, hogy fogalmazzam, tehát nincs egy helyén lévő férfi karakter. So what I've really found, so I'm going to talk about the family now. So if you think about this hierarchy in the family, there's no man in real place, really. If that makes any sense. It's like so Are you talking still in the book or in general? in the book. Azért kérdeztem, Through pain. ami számomra nagyon fontos volt ebben, lehet, hogy itt az alkotói szándékkal ellene megyek, de az olvasat is ugye számít, ha így veszük, hogy számomra nagyon fontos volt, hogy látni, hogy egy kimondatlan, a gyász feldolgozatlansága, a kimondatlanság, a halálról való nem beszéd, hogyan bénít meg emberi kapcsolatokat, generációkat. So what I mean, like I may be wrong, and it's not really your intention, but like the unspoken way of grieving and mourning, how it can paralyze families throughout generations. És ami ugyanilyen fontos, hogy ennek a nem megtanulása is rossz példája. And it is equally important that like not learning this is also a bad example of hogyan vergődik a következő generáció a rossz példák miatt. Like how the next generation has these negative impacts because of the bad patterns they keep following. Ezzel a könyvvel, hogyha szabad ilyen nagyon
naív kérdést föltenni. Volt valamiféle nagyon megfogalmazható intenciója, szándéka? So like, if I may ask, like, did you have some sort of intention with this book, like deeper intention when writing this book? Well, there are always deeper intentions, but I think what you are talking about is something that I continually think about and wonder about, this eternal recurrence, which is that grief goes through generations, as does hope, and Tehát ami ebben benne van, ez az állandó ismétlődés.